こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call? Can't flow sports till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow with the tape, paper, with the clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, popping trapper, can't flow sports. Na ez az 1984-es Mitsubishi Stallion, ennek olyan sztoria van, hogy azt hittem, innen nem megyek tovább, hanem nagyjából ide egy fölsátrazok. Ezt képzeljétek el, hogy ez egy prototípus autó, amin azt tesztelték, hogy majd a Mitsubishi összkerékhajtása milyen lesz a Galantba, amikor a VRC-be meg kell csinálni, meg amikor a Lancerben majd meg kell csinálni, nyilván ez a Galant volt. Tehát, hogy ez egy prototípus autó, 2 készült belőle összesen. És abból együtt van. Igen, és egyébként ugye a formából is látjátok, hogy itt a B csoportra készültek 84-be, aztán ugye abba a Mitsubishi igazándiból be se szállt, de ezek a kocsik megmaradtak, és ezért ilyen 87 környékéig még használták őket ilyen ázsiai versenyeken. Ez egy Hongkong-Beijing, tehát Hongkong-Peking versenynek a... Már 2 darab volt belőle, és használták őket versenyen. Igen. Tehát amikor kiderült, hogy a Mitsubishi mégse száll be a B csoportba, mert hát bezárták a B csoportot, igen, tehát már fölösleges volt hova fejleszteni, akkor megmaradt ez a B csoportos formavilág. Életemben nem láttam ilyet, hogy ez van, mert ez egy prototípus volt, de ezen fejlesztették közben egyébként az összkerékhajtást, ami aztán belekerült a Galantba. Hogy ilyen a Földön nincs. Meg később az Evo-ba is. Meg később nyilván a Lancerbe is. Igen. És mondom, ez az exakt kocsi ment 86-ba, és meg is nyerte azt hiszem a Hongkong-Pekinget. Hogy ilyen a Földön nem létezik. Úristen! Nagyon durva. Nehéz ezeket egyébként teljes mértékben felfogni, hogy 2 darab ilyen az egész világon, és egyelőtt itt állsz. Meg hogy nem is tudtam a történetét, és hogy itt van, és utána olvasol, és nem hiszed el, hogy ilyen létezik. És hátra ki van rakva a hűtő, aha, benne van a spoilerbe a hűtő. Igen. Aztán most, hogy ez vízhűtő, vagy hát vízhűtő. Ja, a vízcső megy. Jó vastag alkarnyi olyan cső. Iszonyat durva. Hihetetlen. A világ egyik leghíresebb rally autója, Delta S4, ugye ezzel kapcsolatban most hír az, hogy visszatér a Lancia a autósportba, ugye gyakorlatilag miután Stellantis csoport ugyanazzal, ami Peugeot Rally 4 208 vagy Opel Corsa-nak is hívhatnám, úgy lesz Y, sőt már van is. Ez ugye a Toivon ennek az autója hivatalosan 86-ból, ami lehetetlen, mert rajta van a Tour de Corsos rajtszám, tehát ez egy nem létező dolog, mert ugye ezen a versenyen halt meg. És az a kocsi az mondjuk nincs. Tehát, hogy arról fotók vannak, majd a Viktor bevág, hogy ugye az miután szerencsétlenek, ugye Silvio Crestoval, a navigátorával együtt meghaltak, úgyhogy vezették a versenyt egyébként. És ennek a balesetnek köszönhetően 86-ban a B csoportot be is tiltották. Ez volt az utolsó csepp a pohárban. Egyébként ez logikus döntés volt az FIA-ból, hogy 84-be kezdték a B csoportot, és 86-ba abba is hagytuk. Tehát megérte fejleszteni sokat az autókat rá. Igen, meg ennyi pénzt, meg ilyenek. Igen. Tehát, hogy ez a kocsi, ez vagy a matrica nem jó, vagy valami nem jó, de ez egy Delta S4, ugye nem egész 1000 kg, 450 plusz lóerővel kezdték, de amikor a 86-ban már befejeztük, addigra már 600 plusz volt, ugye ezek összkerekes kocsik voltak, és hát ahogy le is van írva, de az Ultimate Rally Monster, és ez tényleg az volt. Tehát a B csoportot nem véletlenül kellett betiltani, mert nem normális, ami már nem, az már tényleg túl volt minden határon, amit ezek a kocsik tudtak. 80-as évek, lazatalaj, igen, sok száz ló. Ráadásul iszonyat mennyiségű néző, nincsen még biztonsági korlát. Szabály, meg kell érinteni a kocsit, úgy csapkodtak el mindenkit, mintha muszáj lenne. Egy csodálatos Toyota. Értem. Ja, ha még akarsz valamit a hátuljáról, vagy valami technikai részletet, bármit szívesen fogadok. Igazából csak csodálom. Ugyan ja. Az S4 meg a HF Integrale is nagyon tetszett. Nem gondolták sokáig egyébként, hogy kell hátulja, nem? Tehát, hogy minek? Úgy is leszakad, nem? Egyébként meg úgyis ott hagyod valahol,
Minek ide lökhárító? Így van. Meg legalább itt is akkora vízgét van, mint a fejem. És ugye az egyébként az egész kocsi itt is csőváz, és egy műanyag borítást gyakorlatilag. Igen. Tehát ez a hátulja az egybe így leemelődött, és akkor úgy nézett ki, mint mondjuk egy Group C-s pályautó. Csak nem ott mentek vele. Zseniális. Egyik oldalt kipufogó, másik oldalt kiordít a vészgét, amikor megjön a turbónyomás. Ennek kemény hangja lehetett. Ne is mondd. Szerencsém volt ilyet is hallani menet közben Goodwoodba egyébként. 1994, ST 185, Safari beállítással, amin egyébként az a menő, hogy a Safari sethez mik tartoztak, amit amikor visszatért a Safari Rally most nem olyan régen, azt hiszem talán 2 éve megyünk újra rajta, akkor egy-két dolgot, például a külső levegő beszívó rendszert azt engedélyezik az aktuális VRC-knél is, és azért van itt ez az autó, mert ez volt az első hivatalos japán VRC győzelem Yoshihito Fujimoto pilóta vezetésével, akié a kocsi egyébként, tehát ez sem a Toyota múzeumé, hanem ez meg a driveré, ez az autó. Ugye itt nagy kérdés, nincs ez 2 liter turbo, 300 lóerő, az FIA akkor ezt a szabályt alkalmazta, a hátulján a tetején a pótkerék, VB, imádom. Hihetetlen. És ugyanaz, amit hát most a Subaru sokkal elegánsabban oldott meg, hogy ugye vízzel spiccelik az intercoolert az ST-nél, külön gomb van rá még az utcai kocsiknál is, hát itt igazából össze van slagozva, és egy ablakmosó fúvóka spriccel be valahova ide a motortérben, nem is annyira célzottan, ez nagyon munkásnak találom. És a 2 plusz lámpa fönt, ami nem azért volt, mert éjszaka is mentek, bár egyébként a hosszú gyorsaságikon volt, akire rásötétedett, azok a plusz lámpák azok azért voltak, hogy egy picit elijesszék az állatokat. Ja, azt hittem azért, mert ilyen rendőröset játszott. Elfordítós rendőröset, persze, igen. Nem, hát minden lámpa fő volt állandóan kapcsolva, és hát ezért úgy is csapkodták el az állatokat, ami egyébként nem újdonság, mert az idei évben, ha jól emlékszem, akkor ottanak ütött el ugyanúgy állatot, tehát hogy ez máig így van, hogy azért, ha odamész Afrikába, ott meglepő módon van állat. Kollinos autóval foglalkoztunk már, de nem ebből az időszakból, hanem ugye a második éves VRC-t mutattuk meg az STI Múzeumban. Ez egy 96-os, tehát ez a második évből, amikor csapatbajnokok lettek, 95-öt meg 96-ot is meg sikerült nyerni. Ez még Group A, tehát ez még az utolsó év, amikor nem VRC volt, mert 97-ben jön a VRC 2 ajtóval. Elképesztő kocsi ez is, meg egyébként amikor akkora pénzt ad a szponzor, az 5-5-öt, ami ugye egyébként tegyük hozzá egy cigarettamárka, tehát sok helyen nem lehetett rajta a kocsin, más o menos, és ezt a kocsit úgy hívják, hogy Impreza 555. Az a neve. Az mi lóvé? Hát ez... Hogy tesó, hívd már úgy az egész autót hogy is. 555. Igen. Tehát hívd már úgy, hogy már a boró. Nagyon durva. Igen. Lehetett volna valami, nem tudom, Nissan Marlboro ennyi erővel. Vagy Toyota Castrol. És ugye ez meg a Subarué, tehát hogy mennyire jó kommunikáció lehet a japán gyártók között. Mert büszkék rá. De hogy ezt össze lehet hozni. Igen. Mondd el azt a történetet egyébként, amit hallottál, mert hogy a Fujis, hogy a pálya meg a fejlesztés, mert az nagyon izgalmas, és az tökre idevág, hogy mennyire gyorsan föl lehetett ezt húzni. Ja, hogy ahol most vagyunk, ez a Motorsport Forest, igen, azt hiszem ez a neve, Motorsport Forest, ez ugye a Motorsport Múzeumot, meg a hotelt, meg mindenféle kiegészítő infrastruktúrát, éttermet, kávézót, ezeket tartalmazza, és ezt azért kezdte elépíteni a Toyota 2022-ben, most 24-ben állunk itt egy ilyen helyen. Szóval ezt azért kezdte elépíteni 22-ben a Toyota, ugyanis miután Suzukából visszakerült ide a Formula 1-es futam, nagyon sok panasz volt arra, hogy kiöregedett az infrastruktúra, most régen jó volt, 2000 előtt, de hát ugyanazon a szinten megmaradtak, és hát elkezdtek panaszkodni az emberek, hogy nincs vonat, nincs ez, nincs az, nem lehet ide jutni, drága a kaja, nincs hotel, stb. És akkor gyorsan úgy volt a Toyota, hogy akkor felépítenek egy ilyen infrastruktúrát, hogy teljes csomagot kapjanak azok az emberek, akik eljönnek ide a Forma 1-re. És lássuk be, hogy nem a Forma 1-re, mert az marad Suzukában, hanem ugye minden másra, de lássuk be, hogy azóta ide tudták hozni 2 héttel ezelőtt a World Endurance-t, igen. Itt van Super GT, Drift is volt itt. Drift is volt itt, van Formula, minden. Igen. Még Lamborghini Super Trofeo Ázsia futam is van itt. Igen. Tehát... Igen. Így már van értelme. De egyébként látszik is az épületen, meg mindenen, hogy mennyire új és mennyire képbe van mindennel. Igen. Egy nagy szerelem, egy Lancer Evo 3, Kenneth Eriksson kormányzásával, egy ausztrál futamról maradt itt, ez is a Mitsubishi-é, tehát ez se a sajátjuk, tehát kiállítási tárgy.
remek időszakból, 1995-ből, tehát amikor Collinék azzal nyertek, akkor ezzel volt a Mitsubishi második, ez ennyire egyszerű. Gyakorlatilag ugyanazt tudja, még A-csoportos kocsi, még izéváltó, tolókerekes, de még H-váltó. Úristen, és amikor te ezeket már közelről simogattad, akkor nekem még csak ilyen poszterek voltak a falamon, és valószínűleg nem tudtam kimondani az R betűt se. De kemény, igen. Közelről egyébként ezeket én sem simogathattam sajnos, pedig azért egy ilyet simogatnék otthon is, csak hát kéziváltóval maximum múzeumba. De milyen szépen összeszedték a rallis csoportot is, imádom. És akkor mielőtt átadnám majd a szót Somának, mert ő jön a pályautókkal, azelőtt még egy replika Bentley-t itt hadd mutassunk be, ami 4-szer egymás után tudta megnyerni a Le Mans-t, 24-től 27-ig. Elképesztően durva cucc ez is. 110 lóerő elég volt akkor ehhez, 4 éven keresztül. Az milyen menő, nem? Igen. Azért néztem rajta a kipufogóját, hogy az annyira jól néz ki. Hú, nekem ezek a kerékcsavarok, amiket ólomkalapáccsal üt rá. Igen, úgy vered rá. Nagyon jó. És egy kicsit túlvered, meg túlmelegszik, akkor nem szeded le. Igen. Ezt ezt a kipufogót, ezt Boomtube-nak hívják. Boomtube? Boomtube. Egészen Óriási. pontosan. Óriási. Amikor így oldalra laposan elhúzzák. És azt figyelitek, hogy ez a 20-as, 30-as években, hogy az Alfával kezdtük ezt a beszélgetést, hogy nincs még szponzor, nincs még semmi. Szín van. Szín van, meg egy Szín gyártó. van a csapatnak, kész. Meg a márka, igen. Tehát Bentley zöld, meg egy Alfa piros. Ja, hát mert britek vagyunk, és olyan büszkék vagyunk rá. A kormány az olyan, mint egy hajóba. Hát az ebben a korban még mindenhol. Zseniális. Nagyon durva. Hogy ez versenyautó volt. Igen, megint ugyanaz, mint lent, hogy erre ránézel, és azt mondod, hogy ez versenyautó. És az volt, mert nyertek vele. És nézd meg, már a kerék és a Dunlop már racing, tehát már biztos, hogy ehhez képest volt külön divízió. Igen, tehát ehhez képest volt utcai? Az milyen lehetett? Fadarab? Egy tömör ha ez volt a versenygumi? Igen. Kiesztergáltak egy ilyen fakorongot. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. És akkor itt van még 2 Toyota, ahogy mondtuk, a Toyota nagyon büszke magára. Az egyik a csak japán belpiacos cuccokból összeépített Le Mans-i versenyautó, amivel hát nem sok eredményt értek el, és egy olyan Supra, ami tudott 8. lenni a kategóriájában. Igen. Erről mondtál egy érdekes sztorit. Igen, ezt tudni kell, hogy független attól, hogy egyébként a Supra az nem egy jó versenyautó kaszni. Tehát a motorjában óriási a potenciál, nekem például a külleme is nagyon tetszik, de hogy egyébként sosem volt egy kiemelkedő versenyautó, nem is arra csinálták, és ebben nem is a gyári motorja van, tehát ebben nem 2 JZ turbóval van, hanem egy 3S GTE, tehát egy sor 4-es motort tettek be, ami nagyjából úgy innen kezdődik. Tehát ezzel próbálták el a súlyelosztást kicsit kedvezőbbé tenni. Az amúgy nem jó súlyelosztású kaszninak, mármint ami erre nem jó súlyelosztású, mert egyébként például driftelni tök jó vele. Berakták szépen laposan a hűtőket, tehát megcsinálták úgy az egész autót, hogy kihozták a karosszériából azt, hogy a lehető legjobban lehessen vele pályán autózni, de hát így se sikerült valami túl rózsásan. Ettől függetlenül gyönyörű darabja az autósportnak, csak nem. Hát mondjuk nem annyira sikeres kocsik, mint amiket eddig mutogattunk. Igen, tehát inkább így fogalmaznék. A Toyota az sokkal inkább más helyen, ennél sokkal jobban tudott érvényesülni, mint az, hogy most egy Suprát kierőszakoljanak egy túrautó kategóriába. Viszont van itt bent a raktárba olyan autó, ami viszont elképesztően híres. Igen. A Mazda 787B autó, pontosan, amiben egy 4 rotoros Wankel sikít. Itt igazából ez úgy készült ez az autó, hogy egyáltalán nem tudtak nyerni a Mazdánál, ez egy Le Mans-ra készített autó, és egyszer csak így ledobtak mindent a tervezőasztalról, BZ beindította az autót, 20 perces otthon vagyunk. Ha ide jössz, akkor van hang. Igen. Jézusom. Hogy ki van találva? Bocsánat. Még nincs vége, még megy tovább. Még elhúz majd? Igen. Ezt is volt szerencsém egyszer látni és hallani Goodwoodban. Most jön. Egyébként jól meg van csinálva. Ez nagyon. Figyelj, ez olyan, mint amikor a V10-es volt a Forma 1 körülbelül. Igen.
az a hang. Igen. Nagyon durva. Szóval lesöpörtek mindent a tervezőasztalról, és azt mondták, hogy jó, csinálunk egy új kocsit, új motorral. Akkor már egyébként az emberek, akik ismerték a Vankert, nem bíztak benne, akik tervezték a Vankert pedig nagyon. És ezzel az autóval szerették volna reprezentálni azt, hogy a Vanker az, hogyha arra használják és úgy tervezik, ahogy azt kell, igenis tud egy olyan motor lenni, amivel egy 24 órás versenyt meg lehet nyerni, és sikerült is. Ehhez nem volt másra szükség, mint arra az erőforrásra. Tegyük hozzá, hogy amikor megnyerték, utána be is fejezték nagyon gyorsan. Tehát Igen, a csúcson gyorsan abba hagyták, bebizonyították a világnak, hogy a Vankel jó. Egyébként szerintem ennek az autónak, meg ennek a motornak sokkal inkább marketing és presztízs értéket támasztottak, mint sem. Tehát a valós cél, én azt gondolom, hogy nem feltétlen úgy a győzelem volt, hogy most legyünk ott, mert teljesen más motorokkal és teljesen más konstrukcióval is meg lehetett volna ezt nyerni. Egyszerűen azt a sztereotípiát szerették volna megszüntetni, hogy a Vankel szar. Mert egyébként ebben a formában a Vankel piszok jó. Ez egy 4 rotoros 26B motorkódra hallgató motor, és egy érdekes dolog a Vankelnél, amire szeretnék kitérni, hogy nem egy gyújtógyertya intézi azt, amit intézni kell, hanem rotoronként itt például van belőle 3. És ez azért érdekes, mert ebben a konstrukcióban 3 gyújtógyertyára van ahhoz szükség, hogy azt a kontrollált lángfrontot, azt megfelelő irányba és sebességgel terelje, tehát ne robbanjon fel a motor, és mégis kijöjjön az a teljesítmény ebből a motorból, ami kell. Dugattyús motornál sokkal egyszerűbb, mert kerek az égéstér, gömb alakba tud terjedni a lángfront, itt viszont oldalra kell így mennie valahogy, a 3-szög dugattyú, vagy nem tudom, rotor tárcsának. Ez azért van, mert ahogy tárcsánként működik, 3 darab égéstér van. Egy darab égéstér van, de hogy ez egy darab égéstéren belül van 3 gyertya, és más-más időben gyújtanak. Aha. Ezt egyébként úgy hívják, az a kifejezés rá, hogy trailing spark, tehát miután az első meggyújtotta, jön a második és a harmadik. Aha. És ezáltal biztosítják azt, hogy ne legyen detonációs égés. Tehát több gyertyával kontrollálják ugyanazt, amit egy hagyományos ottomotor esetében egy gyertya is elég. Úgyhogy ez egy érdekes dolog, ezt szerintem sokan nem tudják a Vankerről, mert egyébként gyárilag ez nincs. Tehát gyárilag nem ezt nyomják. Az egy kérdésem, hogy ugye mondtad, hogy az utcai RX-eknél egy meghatározott méretű egy rotornyi, és akkor így Ez ugyanaz. Ez ugyanaz? Ez ugyanaz. És hogyha én ebből csinálnék egy nagyobbat, az az egy rotor, vagy az miért van kitalálva, hogy ez... Ezt konkrétan megfoghatod, és még egyszer mögé rakhatod, tehát tudsz belőle csinálni. De úgy gondolom, hogy egy szett nem tudna nagyobb köbcenti lenni? Mert hogy valamiért biztos, nagyon ragaszkodtak kisebb biztos, hogy tudna, mert egyébként készült Vankel meghajtású motorkerékpár. Aha. Tehát az, hogy ez miért pont ekkorába vált be. Valami 683 köbcenti? Vagy valami 650. Vagy valami ilyesmi, valami ugye? Ilyesmi. 2,6 literes amúgy ez az erőforrás, igen. És nagyon vicces, hogy az alapja, amin az egész áll, az is ugye mutatja a Vankel formátumot. Hihetetlen. Nagyon jó. És egyébként ez egy szívó motor, tehát hozzásegített a megbízhatóságához a konstrukciónak, hogy bovdenes folytószelepünk van, konkrétan egy generátor, meg egy vízpumpa van az egész autón, meg egy gyújtás, és kész. Se turbó, se bonyolult ilyen vákuumrendszer, olyan vákuumrendszer, fajék. Az egyik oldalról egyébként maga az, hogy ez a motor kibírja, az egy remegés volt, a másik oldalról meg pontosan, amit mondasz, hogy nem kellett ráépíteni másik 15 darab dolgot, ami el tud romlani egy 24 órás versenyen. Így van. És egyébként kicsi a motor, tehát iszonyat kis helyre befért, konkrétan kisebb szerintem, mint a váltó, ami ez alatt a kocsi alatt van, és nagyon könnyű. A szárnynak a magasságát, azt figyeled? Hogy mennyire alacsonyan van a nagy végsebesség miatt? Igen. Tudjon 300 fölött szaladni? Hát és arról meg ne beszéljünk, hogy ez a design, ez mennyire híres lett, mennyi autón használják azóta is. Igen. Ha csak most a Liberty Walknak a tulajdonos fiára gondolok, aki az RX-7-jét ilyenre dizájnolta meg. Igen. Úgyhogy ez egy nagyon durva legenda. Megint beindult. Figyelj, ha nagyon durva legenda, gyere. A nevek? Aha. Igen. A harmadikat? Luki? Igen. A középső se ismeretlen. Igen. Meg a felső se. És nem is egy autón van egyébként itt állítva. De a felső se, mert az meg fogott Forma 1-es kormányt is. Engem.
De az alsó ugye az arról híres, most nem tudjuk, hogy már ezerszer elmondtuk a történetét, vagy most mondjuk el először. Igen. De hát van ez a Keiichi Tsuchiya, aki tudjátok így néha driftelgetett aztán. Igen. De azért volt második Igen. Aztán igazából csak létrehozott egy motorsport ágat. Igen, a ilyen driftként. apró dolgok fűződnek a nevéhez. Egyébként ez azért érdekes ez az autó, mert itt meg a Toyota szenvedett azzal, hogy a Le Mans-on tudjon érvényesülni, és itt összefogtak a német. Akkor már Németországban is volt egy ilyen Toyota leányvállalat, és ők ketten így összeálltak, a japán meg a német mérnök urak, és terveztek egy olyan autót, aminek fantasztikus aerodinamikájával, vagy aerodinamikájának köszönhetően sikeresen megnyerték a Le Mans-t. Ebbe az évben szerintem csak másodikak lettek, ha jól tudom. De tudtak aztán nyerni. De ugye pont ebbe az évbe, az egy nagyon jó kérdés. second place, látod? Azért tudom, mert a Keiichinek második hely volt a legjobb eredménye. Igen. Azért tudom, hogy másodikak. Köszönöm, hogy kijöttetek. Bocsánat, én kérek elnézést. Ne, hát nem mondjunk fasságot. Ezek a beömlők, meg ez a mostani eleje mennyire hasonlít akár most egy manapság mondjuk egy Ferrari dizájnra, vagy mondjuk egy Enzóra, nem? Nagyon. De egyébként nem vagyok benne biztos, hogy mondjuk nem. Nem volt egy kis copy? Hát... Copy-paste? Inspirációnak nevezem. Inspiráció, te vagy az? A Plagium legújabb neve. De egyébként nagyon érdekes, hogy ha összehasonlítjuk mondjuk annak a motornak a kábelezését, és tudom, hogy erre nagyon kevés embernek van szeme, de minőségben, a között a motor között, meg azokat a kábeleket, amiket itt látunk ebben a motortérben, az annyira durván ég és föld a kettő között, tehát itt mindenhol autósportcsati, tökéletesen le van szigetelve, minden felcímkézve, összejelölve, tehát hogy ez egy military spec versenyköteg, és ehhez képest az, amit ott látunk, az konkrétan, mint egy ilyen utcai motortérbe beletesznek a Wankel motoron. És ugyanabba a kategóriába versenyzik a két autó. Úgyhogy hát ilyen kis apróságok, hogy mindig van hova följön. Hova? Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Nem olyan, mint egy kombi? Hogy így... Az autó? De igen, hogy ahol az ember ült... Hát figyelj, nem tudom, egy babakocsit nehezen raksz be, de szerintem meg lehet oldani. Azért ebben sem lett annyira sikeres a Toyota, tehát hogy ez öltük bele a pénzt éveken át, aztán egyszer csak szóltunk, hogy akkor ezt hagyjuk a buszba. Igen. Hát nem lehet egy autógyártó mindenben sikeres. Igen. Nagyon büszkék egyébként a Abu Dhabi Grand Prix-n elért 6. helyre. Tök jó. Annyi pénzből én lehet, hogy 5. lettem volna. Igen, viszont nem szabad őket köpködni, mert egyébként amit meg másik asztalra letettek... Abszolút, nem, ez a Forma 1-es projekt, ez nem sikerült. A Forma 1-es projekt, ezt maradjunk meg annyiba. a túraautóban nem voltak annyira. Na de, mik vannak errefele, hova viszel, mesélj? Itt van egy érdekes, szintén Supra egyébként, viszont az MK3-as, ami amúgy nagyon sok embernek kiesik így a látóköréből. Ebbe nem kétjézé van, nem gyárilag soha nem is szerették kétjézével, ebbe az előd motor van, ami egy 7M GTE nevet visel. Notórius hengerfejhajtogató az a motor, tehát tényleg borzasztó. Meg kell csinálni egyszer jól is, akkor tök jó. Viszont ennek az érdekessége, hogy ez és a mögötte lévő R32 GTR, amiből a korábbi adásban már beszéltem, hogy mennyire szétcseszte az egész mezőnyt, és hogy Godzilla, és hogy über brutál vadállat. Ez a két autó az ugyanabban a kategóriában versenyzett. Ez a sima japán TC, tehát a túrautó. Igen. Ez a JTC. Igen. És ezt az autót, ezt meg kellett nehezíteni 80 kilóval azért, hogy versenyezhessen ebbe a kategóriában, mert egyébként túl könnyű lett volna. Persze. De hát nem egy sikeres projekt, tehát hogy az MK4 sem egy jól vezethető autó, ott is meg fel kell találni a spanyol vészt, és így se lett sikeres, ez meg pláne nem. Tehát nem tudom, hogy egyébként mi volt az elképzelés, mert ránézésre sem egy olyan adottságokkal rendelkező autó. Nem tűnik olyan versenyautó formájának egyébként. Az R32 sokkal inkább? Igen. Itt Toyota szerintem egy kicsit arra alapozta, hogyha a Celica annyira jól sikerült, mert tényleg jól sikerült, és amúgy tudtak vele elérni eredményeket a ralliba, és ugye a Supra is a Celicától vált el egy bizonyos ponton, úgy voltak vele, hogy akkor ezzel így megcélozzuk ugye a GT
Igen, és ugyanúgy. Akartam mondani, hogy ez ugyanaz a Suzuki? Ez ugyanaz a Suzuki. Csak ez egy Nissan, az meg egy Toyota volt. Így van. Tehát ő is ült mindenbe. Egy Suzuki, aki ült mindenbe. Ennyi. Milyen vicces, igen. Igen. Úgyhogy, hát, igen. De egyébként erről az autóról meg már beszéltünk a másik helyen. Elég sokat az R32 GT-ről. A Lokálmugen. Igen. Nagyon szép. A helyi bajnokság egyik autójából kifejlődött egyébként a szuperformula. Igen. A másik autó egyébként, ami meg ez előtt volt, abból pedig a JTC-ből? Nem, a fehérből, a Lola. Ja, a Lolából, abból meg C kategória. Igen. De azt elengedtük. Igen. Mindenről nem tudunk beszélni. Egy jó Majd ezt tudjuk kivágni, Viktor. Igen. Mondjuk azt nem teljesen értem, hogy egy gyönyörű szép utcai NSX Y van hír, de... Hát azért, mert hogy ez ment a Nürburgringen. Jó, legalább R. Ez flex. Szép, de ő azért egy utcai autó. Igen. És akkor elérünk szépen lassan a múzeum végéhez. Igen, viszont itt még a végén van egy csemegénk, ami egy driftautó, az első, és valószínűleg az utolsó driftautó is ebbe a múzeumban. Ez egy MK5-ös Supra, ami már, hát sokan ezt szentségtörésnek nevezik, ugyanis ez egy BMW Z4 padlólemezre faragott bódé, és egyébként a gyári motorja sem az, ami benne van, hanem egy B58-as BMW motor, ami ugyan bődületes tuning-potenciálra rendelkezik, de hát azért mégse egy Toyota fejlesztés, bár az is sokat elmond, hogy azért a Toyota a nevét adta hozzá, tehát annyira szar sem lehet. Viszont ez egy gyári HKS autó, a HKS az egy tuning cég igazából, ami nem is egy-két alkatrészt gyárt, hanem ezzel szerették volna demonstrálni, hogy 2019-ben gyorsan összeraktak egy MK5-ös Suprát, amikor kijött, majd kitették a Goodwood Fesztiválra, beleraktak egy Yeezit az előző generációból, kinyálták a motorteret, és szétdriftelték vele. Azt jól tudom, hogy egyébként itt Japánban a HKS-nél, hogyha bemész a boltba, akkor bármit le tudsz venni a polcról, tehát motort, hajtás, kb. Bármit. Igen, összepakolsz tuning, és kb. Bármilyen autóba bele tudod rakni. Igen, tehát konkrétan polcról leveszel kipufogórendszert. Igen. És nagyon érdekes egyébként még a HKS-be, egy iszonyatosan drága márka, viszont folyamatosan fejlesztik a régi technológiát. Tehát például a HKS az a régi RB26-os Nissan motort tavaly mondta, hogy hát akkor ő csinál belőle egy olyan kivitelt, ami 5 litert teszik 100-on, és 600 lóerő. És egy ilyen retrofit pakként ezeket bele lehet rakni a japán autókba. Előkamrás gyertya, egy régi 20-30 éves konstrukciót fejleszt. Úgyhogy a HKS az nyomja. Nem az van, hogy eljutott egy szintre, árulgatja a brandjét, és csá, hanem ők a mai napig nyomják, faragják, próbálnak hű adni saját magukhoz, és egyébként nekem nagyon szimpatikus ez a brand. Tegyük hozzá egyébként, hogy ide, erre a piacra látva mondjuk egy Daikokus estét, vagy több estét, meg egyébként az utcán közlekedő autókat, itt ez valószínűleg meg is éri, hiszen van egy felvevő piacra, nem is kicsi. Igen, hát ha beleölsz sok 100 millió forintot abba, hogy kifejlesz egy 30 éves motorba egy olyan konstrukciót, amit majd a helyiek bele tudnak rakni a saját kis régi autóikba, és ebből ők látnak piacot, azt szerintem nagyon sok mindent elmond. Igen. Azt hiszem, hogy csak azért hagyjuk abban, nem azért, mert nem lehetne még mit mondani, hanem azért, mert kifogyott a nyál a szánkból, meg vége a műsoridőnek. De hogy beszéltünk túl sokat, ez mindig elég. Köszönjük szépen, hogy ma is velünk tartottatok itt a Fuji Motorsport Múzeumban, és lesz még természetesen japán adás. Soma, ma is köszönöm a közreműködés, szuper voltál. Kövessetek bennünket Instán, Facebookon, TikTokon, és kövessetek be itt a YouTube-on, és jövő héten találkozunk a garázsban. Sziasztok! Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Flotta kezelés a Mindcar Market Kft-től. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től.
Ha szeretnéd, hogy tiéd legyen egy egyedi uptiming mellény vagy baseball sapka, nincs más dolgod, mint a Szakál Metal webshopján regisztrálni a laptiming kóddal. Így azonnal kedvezményesen tudsz vásárolni. 5000 forintos vásárlás fölött automatikusan tiéd ajándékba a sapka, míg 15 000 elköltött forint után az egyedi mellény.